my name is Adrienne Light and welcome. In this video, I would like to share with you a very beautiful testimonial video of my latest Light Body Activation Retreat. In 2025, January, I organized a presential retreat at Hungary, Light Body Activation. I was working 7 days with 22 persons. It was an amazing experience, very profound experience, and I'm beyond grateful that I was able to take all this to my roots. I raised up at Hungary, I'm from Hungary, and taking this knowledge, this information, this consciousness into my roots, into the root country where I was born, it is amazing working with all these beautiful persons. You can see their experience after the retreat. We subtitled it so you can read it in English and Spanish. It was an amazing experience for me. This was the second time that I organized a retreat there, and wow, it was out of mind. The consciousness that we were able to experience through us. I was working with 22 persons. And we had 3 days water fasting and silence in the retreat, and we meditated a lot. And amazing to see the change of the person. So when I tapped in the room and initiated the retreat, Amprinit arrived to the room and recalibrated all the energy field, and it followed us through the whole retreat. Wow, it's just amazing. See all these beings to arrive to a whole new consciousness, opening their light body field, receiving channeling capacities, opening their third eye, their multidimensional perception, healing their programs, their past lives, their blockages, and crying with tears from the gratitude that they experienced throughout the 7 days. It was amazing. I cannot find the words. I know that throughout this video it's difficult to give you the experience what will live there, but somehow you hearing the different participants and what they experienced, you can receive a little glimpse about what happened in Light Body Activation by Amprinit when you are doing a presential retreat with me. Thank you so much for everybody who is doing the program that works with me. My heart is full with all the beautiful souls that are joining to this journey, and I'm just so grateful that I am able to express and give you all this consciousness and information. Egy csodálatos elvonuláson vagyunk túl, olyan igazi, teljesen amprinites elvonulásra sikerült. Több éve tartok már elvonulásokat, spanyolul és angolul, és azt kell mondjam, hogy a világ minden tájáról érkeznek hozzám, tanulni vágyok, tudatosodni vágyok. És most ez a második elvonulás, itt, amit Magyarországon tartok. Mostani alkalommal a Zen Garden Resortot választottuk, akiknek nagyon-nagyon köszönöm ezt a csodálatos vendégszeretetét és a helynek az energiáját. Tényleg azt kell mondjam, hogy a lehető legcsodálatosabb helyen vagyunk, a Balatonparton, érezni ezeket az energiákat. Jelen elvonuláson 22-en veszünk részt, és sok-sok olyan ember jött, aki már az első elvonuláson is részt vett, és azóta is folytatja a munkát Amprinittel a havi tagságon keresztül.
És látni őket, ezt a hatalmas nagy változást, amin keresztül mentek, ez valami csodálatos. Tényleg a fizikai részemnek egy hatalmas, nagy kinyílás volt látni, hogy teljesen más emberek köszönnek velem szembe, teljesen kivirágoztak és fénnyel feltöltöttek. Van olyan ember is, olyan úriember, aki 10 évet fiatalodott a 2 elvonulás között, holott a fizikai síkon csak fél év telt el. Látni ezeknél az embereknél, hogy végre a helyükre kerültek, és meg tudják testesíteni az igazi, lelki, felső tudatosságukat. Ezen az elvonuláson csodálatos élményeink voltak, nagyon-nagyon mély, már pár ember megosztotta velem a hatalmas nagy háláját és köszönetét, amit megtapasztaltak ezen pár nap alatt. A fizikai síkon pár napról beszélünk, de valójában hatalmas nagy tudatosságokat jártunk át. A szívem tele hálával a létezőnek ezért a nagyon sok csodáért bennem és körülöttem. Köszönöm szépen! Hogy mit hozott ez az elvonulás számomra? A legnagyobbat az életemben. 20 éve, hogy spirituális úton járok és dolgozom ezerrel magamon, meg dolgozok az emberekkel is, de mindig volt az életemben egy gát, egy blokk, egy akadály, amit egyedül magamra nem tudtam átlépni. És ez az elvonulás Adrián által megteremtett energetikai térben, az Anfrinit tudatosságában meghozta számomra a megoldást, mert megértettem, hogy miért küszködtem. És megértettem, hogy nem kell tovább küszködnöm, hogy szabaddá válhatok. Szabaddá válhatok attól a dologtól, ami elvette a szárnyaimat. És most már bátran kiengedem. Kiengedem és élvezem a földi életet. Élvezem minden aspektusával, ami van. És végtelenül hálás vagyok. Mindenkinek javasolni tudom ezeket az energiákat, ezeket a megtapasztalásokat, hisz egy olyan tudatosságba emel, amit lehet, hogy egyedül nehéz elérni, vagy nagyon nagy munka szükséges hozzá. Hálás vagyok Adrián, hálás vagyok Anfrinit, és hálás vagyok önmagamnak is, hogy eljutottam idáig. Köszönöm. Nagyon hálás vagyok ezért az elvonulásért Anfrinitnek és Adriánnek. Igazi mélységeit tapasztalhattam meg a belső világomnak. Hogy ezt hogyan oszthatom meg, nem tudom. Ez szavakkal le nem írható. De amit itt kaptam, megérkeztem az életembe, és megérkeztem a világba. Köszönöm. Végtelenül hálás a lelkem, hogy eljutottam ide, hogy találkozhattam ezzel a térrel, ezzel a létezéssel, amit itt Adrián és Anfrinit tartott nekünk. Nem tudom szavakkal kifejezni, hogy milyen csodálatos volt. Csodálatos volt a tapasztalásaim, és amiért jöttem, az megtörtént. Végtelenül hálás vagyok
azért, hogy itt lehettem Zánkán, ebben a térben. És akkor most a szállodáról is beszélnék, ahol voltunk. Magas szintű kiszolgálás, magas szintű szépség a Balaton, a tér. Hálásan köszönöm azt a tapasztalásomat, hogy az isteni szeretetet lehozhattam a földre, leintegrálhattam Szűz Mária szentséges szívén keresztül. Köszönöm. Köszönöm. Nekem nagyon nagy élmény volt ez az egyhetes elvonulás Anfrinittel, Adriennel, mert olyan területeket ismertem meg önmagammal kapcsolatban, amelyek idáig rejtve voltak. Ugye ez alatt az egy hét alatt 3,5 napig böjtöltünk, tehát én például csak vizet fogyasztottam. Ezelőtt még soha nem tartottam semmiféle böjtöt. És amellett, hogy ez önmagában újdonság volt, azt tette kiemelkedővé, hogy Adrien átadta nekünk azt a tudást, hogy miként tudunk olyan helyzetbe kerülni, tehát miként tudjuk uralni az energiáinkat és a testünket, akkor is, hogyha éppen nem táplálkozunk. Nem éreztem éhséget ez alatt a 3,5 nap alatt. Igaz, voltak nehéz pillanatok, de pont ez volt benne a kihívás. Néhányszor rosszul lettem, émelyegtem, kivert a víz, és ez nyilván egyfajta félelemmel is jár. És Adrien megtanította nekünk, hogy amikor ilyen helyzet áll elő, akkor ne engedjünk a pánik elhatalmasodásának, hanem ehelyett a figyelmünket koncentráljuk a testünkre, és az isteni tudatosságunkat vezessük be azokba a szervekbe, azokba a testrészekbe, ahol úgy érzük, hogy éppen probléma van. És minden egyes ilyen rosszul létet néhány perc alatt sikerült leküzdenem, végig tudtam csinálni ezt a böjtöt mindenféle nagyobb fennakadás alatt, ami erőteljesen megnövelte az önbizalmamat, és ez kifoghatni az életem további részére is, és nyilván ezeket a technikákat, ezt a tudást, ezt az életünk bármely területén képesek vagyunk alkalmazni, bármilyen nehéz helyzetben, betegség, energetikai kimerültség esetén is, és fantasztikus volt az a tapasztalás is, ahogyan Adrien ezt a csoportot 7 napon keresztül végigvezette, ugyanúgy nem fogyasztott semmiféle táplálékot, az energia szintjén, az állapotán ez egyáltalán nem mutatkozott meg, tele volt energiával. Fantasztikus volt látni azt is, hogy milyen könnyedséggel vezeti végig a meditációt. Egy átlagemberhez képest sokkal többet meditáltunk, hiszen ebben a 3,5 napos böjtben délelőtt 4 órát, délután 3 órát meditáltunk, és nem volt beszélgetés, nem volt telefonozás, nem volt olvasás, tehát semmiféle olyan dolog, ami önmagunkról elvonta volna a figyelmünket. Tehát
teljes mértékig önmagunkra fókuszáltunk, hogy megismerjük a saját energiáinkat, és hogy nehéz helyzetben a saját lélek jelenlétünkkel képesek legyünk uralni egész lényünket. Úgyhogy, hát, most még ez biztos, hogy fel kell dolgoznom. Nagyon sok információ van, még egyéb is, de azt gondolom, hogy önmagamnak ez a fajta meghaladása, és a lélek jelenlétem, a tudatossági szintemnek a kiterjesztése, ezek voltak a legfontosabb felismeréseim. I'm just feeling a lot of gratitude because this retreat was very special. So much gratitude for the opportunity to be a part of Amphenit's creation. This retreat, like body activation, it's like she opens a door to the creation that she's building and holding with so much detail and beauty, because this place is so amazing. We have also the presence of this peaceful and calming Lake Balaton. Our room for meditation was so warming for all of us. I don't know. Thank you, Amphenit, so much for all the beautiful transformations you are giving us. This retreat was guided with your this beautiful consciousness, this clear consciousness, and give us this journey each day. Day by day, you were preparing us to be able to receive the more divinity to enter this temple. You are doing so much for this world, and I love you so much, Amphenit. Thank you. A nyári elvonuláson már éreztem, éreztem a hívást, hogy ezen az elvonuláson is részt kell vegyek. És a böjtnek a második napján volt egy érdekes megtapasztalásom, amikor éreztem, hogy a szervezetem már gyengének éreztem magamat, és akkor a Adrien által adott instrukciókat követve is éreztem is, hogy oda fókuszáltam így a hasi portálomra, és akkor így éreztem, ahogy így a fizikai eszenciám, vagy a lelkem így becsatlakozik a testembe, és kitölti azt, és ez egy nagyon érdekes megtapasztalás volt, és úgy eltűnt ez a gyengeség. És akkor ez adott egy olyan felismerést, hogy végülis azok a határok, amiket azt hittem, hogy ha nem eszem, akkor majd éhen fogok halni, ezt így feloldotta. És ez a jelenlét, tudom, hogy fog még erősödni, ahogy majd a későbbiekben dolgozom, és hogy addig is képes leszek bírni, amíg csak akarom. Az elvonulás előtt nekem nem volt így félelmem a böjttel kapcsolatban, bár sosem böjtöltem még azelőtt, de így éreztem, hogy ezt most így meg kell tapasztaljam. És hát nagyon, nagyon sokat adott ez a megtapasztalás, és így nagyon szeretném megköszönni Adriennek és Amphenitnek, hogy létrejött ez az egész, és én is a részese lehettem. Még köszönöm szépen. Ez a prána elvonulás nekem nagyon sokat jelentett az életemben, rengeteg tapasztalatot kaptam, nyertem általam.
Nem gondoltam volna, hogy egy 3 napos böjtöt úgy bírok ki, hogy nem leszek éhes, nem szédülök, nincsenek semmi problémáim, nagyon jól átment az egész. És ami nagyon nagy dolog volt, a 4 órás meditáció, a csendmeditáció. A csendmeditációban olyan energiák voltak, hogy egyszerűen tudtam csendben lenni, és végigvinni. Nagyon gyorsan eltelt a 4 óra, észre sem vettem az időnek a múlását. A másik nagy dolog pedig, hogy megtapasztaltam a multidimenzionális létet, és a multidimenzionális létből hogyan kell belépni a fizikai síkban. És a fizikai síkból hogyan kell kilépni a multidimenzionális létben. És ez egy nagyfokú frekvenciát, rezgést adott, ami egyre magasabb szintre emelt, és meg tudom tartani ezt a tudatosságot. Végtelen hálás vagyok a Anfriniknek, Adriennek, a testemnek, a tudatosságomnak, hogy eljutottam egy ilyen pontra. Köszönöm szépen! Nagyon jól éreztem magam az elvonuláson. Utólag, ahogy értékeltem magamban, hogy mi is történt velem, mert annyi felé megnyíltam önmagamban és a világ felé, én úgy érzem, hogy nem is tudnám elmondani, hogy mi az, tehát az összes nem tudnám elmondani, hogy mi történt, de azért kiemelnék 2 dolgot. Az egyik dolog az, hogy például én világéletemben nem szerettem például a fényképezést és a videózást sem, tehát semmiképpen nem álltam volna ide, hogyha valami gyökeres változás nem történt volna bennem. Úgyhogy ez emiatt akár meg is veregethetem a vállamat. A másik dolog pedig az, hogy én küzdöttem egész életemben a jelenléttel, nem voltam jelen az életemben, mert egy csomó félelem volt jelen az életemben. De erre persze nem voltam tudatos, így aztán nem tudtam boldog lenni emiatt. Nyilvánvalóan keresővé váltam egy idő után felnőtt korban. És akkor mindenféle utakat bejártam, spirituális utakat. Próbáltam rátalálni a gyökerére, hogy mi a baj velem. És nyilván minden egyes úton magamhoz találtam, tehát a kincseket magamhoz vettem. Most így végső soron eljutottam az Adrienhez, és nagyon boldogsággal tudom most ezt így kinyilatkoztatni, hogy végre megtaláltam magát a gyökerét, hogy mi a baj, ha nevezhetjük ezt baj, hát baj. Tehát rátaláltam arra a dologra, ami tulajdonképpen engem elválasztott magától az élettől, és nem csak, hogy rátaláltam és rá tudtam tekinteni, hanem megoldásokat is kaptam közben. Most már meg tudom tapasztalni ezt a vágyott dolgot, és most már a következőekben az a feladatom, hogy meg tudjam tartani, és megtapasztalni gyakorlatilag folyamatosan azt, ami kincsre most rátaláltam. És köszönöm szépen, hogy itt lehettem. Nagyon kíváncsian és nagyon izgatottan érkeztem, meg nyitottan erre a mostani elvonulásra. Nagyon kíváncsi voltam, hogy mit hoz föl belőlem. Nem is sejtettem, hogy a 4 napon keresztül, amikor önmagunkkal kapcsolódunk, nem eszünk, nem beszélgetünk mással, tehát tényleg csak önmagunkkal,
Hát nekem főként az anya, apa és a belső gyermek volt a téma, és ebből is a legnagyobb százalék igazából az anya volt. Hát nagyon nehéz volt, nagyon fájdalmas, nagyon sok olyan dolog jött föl, amit igazából elnyomtam magamba végig. De hát ugye ez volt a cél, hogy ezek mind-mind kijöjjenek. Volt sírás, volt minden. És gyönyörű volt látni, ahogy ezek a dolgok bennem kioldódnak, és mondom, főként itt most az anya témával kapcsolatban, ahogy végigmegy ez a folyamat, és megoldódnak ezek a dolgok. Hát ez valami csodálatos volt. A másik nagyon nagy téma, ami szintén, és ez bennem egy nagyon erős kérés is volt, hogy tudjak magamhoz még jobban kapcsolódni. Eddig is megvolt a vezettetésem, mert már több éve dolgozom önmagammal, de ez, hogy erősödjön ez a vezettetés, ez a kapcsolat, és ez megtörtént, hát ez fantasztikus volt. Tehát még inkább vezettek minden szinten, hogy mit csináljak, hogy még azt is, hogy a csoportban, amikor leültünk a szobában, hova üljek. Tehát, tehát most tényleg úgy érzem, hogy ez még inkább erősödött. Úgyhogy nagyon-nagyon hálás vagyok Adriennek, hogy újra eljött, és hogy segítette ugye ezt az önmunkát. És hát magamnak, hogy ezt csinálom, és folyamatosan haladok, és így rakom rendbe a dolgaimat, és tudok egy olyan szintet ugrani az életembe, amire nem mondanám azt, hogy nem hittem, hogy megtörténhet, de nem láttam hozzá a hozzávezető utat. És most igazából ez megvan, úgyhogy nagyon nagy szeretettel és hálával köszönöm. Pár éve kezdtem Adriennel, Anfrinittel dolgozni. Jó pár elvonuláson vettem már részt, és mindegyik elvonulás mélyebbre és mélyebbre visz. Ami történt az, hogy a teljes eddigi életem szétesett, minden maszk lehult, és az igazi önvalóm, az valódi énem felébredt. Ez egy nagyon mély átalakulás volt. Teljesen átalakult az életem, átalakultak a kapcsolataim, átalakult az egészségem. Jelenleg bármilyen problémával találkozok, legyen az egy egyszerű fejfájás, vagy egy gyomorbántalom, vagy épp ha hűlést, vagy a tüdőmön érzek valamit, azonnal be tudok menni, és ezt szétpukkasztani, és végül már nem is létezik. És ebből az állapotból tenni dolgokat a világban, és folyamatosan felsőbb vezettetés szerint létezni, tenni a dolgomat, teljesen más, leírhatatlan. És ezt így nagyon-nagyon köszönöm, és örökre hálás vagyok Adriennek, és hogy Anfrinitnek, és hogy ezt a kegyelmet kaptam ebben az életben, hogy ebben a megtapasztalásban lehet részem, és ezen az úton haladhatok, és tényleg megélhetem azt, aki valójában vagyok. És hogy láthatom mindazt, ami ezen a 3-dimenziós valóságon kívül van. Látni mindent. Ez most így részekben történik, ahogy aktiválódnak bizonyos részek, ahogy hullnak le különböző maszkok és rétegek, kivilágosodik a fátyol. Egyre több helyen jelenik meg az a fény, amivel látok, és látom azt, hogy mi ez a valódi világ. És mindezt szeretetben. Nagyon köszönöm. Számomra az elvonulás nagyon kellemesen telt, bár a saját belső munkám az nehéz volt. Ezt az egészet egy hullámvasúthoz tudnám hasonlítani, amikor az ember megy felé, látja a nagy emelkedőket, kanyarokat, és igazából, mikor beülünk, akkor már az ember meghúzná a féket, hogy ez biztos kell nekem. Én itt az elmúlt napokban
próbáltam behúzni, falakat emeltem, de hát mondom, ha már itt vagyok, akkor menjen a dolog. És ahogy elindultam föntről lefele, nagy kanyarokba, ívekbe, hullámokba, a végén kiegyenesedett ez a símpálya, és rájöttem, hogy ugyanaz a símpályán vagyok, mint amin elindultam a meredeken fölfelé. És igazából nyugodtan tudtam belőle kiszállni, egyenes háttal, mivel rájöttem, hogy én választottam ezt az utat, és én is tudom kiegyenesíteni.